Sziasztok, Szabó Bence vagyok, 8 éve kosárlabdázom, 6 évesen kezdtem el kosárlabdázni a sportcentrumnál, és irányító poszton érzem jól magam. Arra, hogy a nemzeti válogatottba bejutottam, az U14-es csapatba, és kijutottunk egy nemzetközi tornára Szlovéniába, és ott a csoportkörbe, akik a döntőt játszották, a Montenegró és Lengyelország, velük egy szoros meccset tudtunk játszani. Amikor az ukránok ellen játszottunk egy szoros meccset, és ott az edző több lehetőséget kínált nekem, és úgy éreztem, hogy ezt ki tudom használni, és mind pontban, mind védekezésben többet tudtam nyújtani, mint a többi meccsen. Összességében a védekezés az úgy jó pillanat a meccsben, mert egy fizikálisabb irányítóval tudtam szembenézni, akit úgy éreztem, hogy le tudtam védeni, és fel tudtam vele venni a versenyt. Mindenkinek álma, hogy bekerüljön a válogatottba, és szerintem nekem az azt jelenti, hogy egy jó úton vagyok a sport területén, és hogy amit sportot elkezdtem, abban lehetek a legjobb. Hát az elején féltem, már sokan voltunk, és 16-an voltunk, és csak 12-t vittek el, de amikor bekerültem a 12-be, akkor büszke voltam magamra, de edzéseken inkább bizonyítási vágy volt bennem, nem izgultam. Szeretnék benne maradni a válogatottba, ebbe a szűkített keretbe, és EB-kre kijutni. Hosszú távon felnőtt játékos lenni külföldön, és szeretném megmutatni tehetségemet. A csapatban hamarabb kaptam fizikális képzést, mint a kortársaim, és a Szolnoki Sportcentrumtól is nagyon sok lehetőséget kap. Elindult 3 éve egy tehetségprogram, ami keretein belül vehettem fel egyéni edzést az EBT-be. Olyan edzéseket kapok, amik hiányosságaimra vannak élesítve, és ami csapatedzésen nem tudok megcsinálni, vagyis nem tudok gyakorolni, azt itt be tudom pótolni. Sokkal többször tudom gyakorolni azokat a dolgokat, amik például csapatedzésen hosszú indulás, rosszul csinálom, akkor ott nem az van, hogy addig csinálom, még nem fog menni, hanem ott megyünk tovább a feladatokkal, itt pedig az edzők azon segítenek, azon próbálnak javítani, hogy minél pontosabb legyen, és minél többször tudjam gyakorolni, hogy éles szituációban ne rontsam el. Amikor ide kerültem, szerintem gyenge voltam, verekedős voltam, szerintem mentálisan sokat változtam, sokat erősödtem, jobban bízok magamba, a dühkitöréseimet tudom kezelni, a kudarcot el tudom könyvelni. Sokat edzenek a fájdalom és a kínzónájába, meg ahogy az edzőm mondaná, ami nem öl meg, az megerősít, meg sose adják fel. Ha valami kudarc éri, ne adja fel, csinálja tovább, majd idővel bepótolja, ami ott kapott kudarcot, az például 2 évre rá annyit edz fizikálisan, lehet következőnek, meg ő fog nyerni, nem a másik.